Az írói pályakezdés első érzései az valami olyasmi volt, hogy nem sokat gondolkoztam akkor már, hanem hogy ezt így csinálni kell. Tehát ez volt a legfontosabb. És valahogy ez azért tudott így kialakulni, mert akkor valahogy úgy éreztem, hogy a helyemen vagyok. Türelem kell, hogy kitartás kell, hogy így nagyon sokat kell dolgozni, hogy így szorgalom, tehát hogy így ezek, és hogy semmi nem baj, ha nem történik meg túl korán, mert már nem történt meg túl korán. Tehát, hogy valahogy ezt így el kellett tudni engedni, hogy ugye ez a késői pályakezdésnek az egyik hátránya is, de előnye is tulajdonképpen, hogy onnantól már igazából 1-2 év mindegy, és akkor csak legyen jó a szöveg. Úristen, ezt olvasni fogják. Úristen, mi lesz? És akkor persze az is, hogy mit fog szólni a szakma, mit fognak szólni az olvasók, mit fog szólni a családom, a főnököm, szóval ez, ugye ilyen személyes jellegű dolgok is bejöttek. Tehát volt egyfajta, ez a fajta félelem, de volt egy ilyen eufória is, amikor leadtam a kéziratot, akkor nagyon fáradt voltam, és nagyon boldog. Szokták mondani, hogy a díjak azok azért, mindenki nyilván nagyon örül a díjaknak, de hogy az meg is tudja kicsit az embert így ide-oda lökni, és nem biztos, hogy mindig a jó irányba. Azt mondogattam magamban, hogy én az író szeretnék lenni, aki megírja a második könyvét a pályakezdőknek. Amikor én még beléptem, akkor volt ez a bűvös 35 év. Én akkor már több voltam. Aztán mert ugye a helyzet az, tehát hogy szerintem így azt mindenki érzékelt, hogy ez a 35, ez már tulajdonképpen egy korai időpont, áttették 40-re, de én akkor már szintén lecsúsztam erről. Azt éreztem, hogy tényleg segít. Tehát tényleg segít abban, hogy én így nyugodtabb szívvel tudjak dolgozni, hogy tudjam, hogy ez egy ilyen fontos dolog, hogy erre van egy ösztöndíj, hogy én ezt megkaptam, hogy itt nyilván nagyon motivált az is, hogy akkor itt teljesíteni is kell, szóval hogyha már megkaptam, akkor azért írjak.